Beleg. Te mit rögsz be? Hobbikám! Kicsoda. Ezt hogy képzeld? Miki valami kiesett belőled. Csináljuk egy Majdnem megnézem, kieffektáltam meg. Nem törlöm ki, eskü. De húzzátok már vissza a ruhátokat. De ne, csináljuk egyet így. Még a Mikidet vág. Csináljuk egyet így. Ezt mondom neki. Ja, így, húzom. Egy-két há is. Visszahúzod a ruhádat? Nem, csak így ilyen lazán, emeljük fejem. És jelképesen. Azt hiszik, pullomik vagyunk.